Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a Hungary Sport valamennyi kedves nézőjét. Továbbra is itt vagyunk a Sportliget görkorcsolya pályáján, és velem szembe hát egy ifjú érmes, mondhatjuk úgy is, hogy az egyetemi világbajnokság két érmét szerző hölgy tagja, mert Csavigé személyébe. Szeretettel köszöntelek, és gratulálok elsősorban is. Hogy sikerült a felkészülés, és mikor tudatosult benned, hogy akár éremesé is lehet ezen a világbajnokságon? Hát nagyon jól sikerült szerintem a felkészülés, az egész szezon nagyon tetszett, meg ez volt az első ilyen komolyabb jégkorcsolyás szezonom, szóval számomra ez egy óriási élmény volt már az elejétől. És három kupán, majd a junior világbajnokságon vettünk részt, hát az első két világkupa nagyjából úgy sikerült, ahogy szerettem volna. Az a kedvenc helyszínemen volt, úgymond Incelben, ahol sokat edzettünk idén. A harmadik világkupa és a junior világbajnokság sajnos nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna, de így erőt gyűjtöttem ebből, és hogy a szezon végére megmutassam, hogy mégis mi van benne. Úgyhogy ez az egyetemi világbajnokság már úgy ment, ahogy szerettem volna. Egyébként az ellenfelekkel nem voltam így tisztában, hogy nagyjából kikre kell számítani, de én a legjobban bíztam, és így a végére sikerült is azért. Volt egy nagyon jó kulcsmondatod, a görkorcsolyát kiemelted, ugye neked átmenet volt a görkorcsolya és a jégkorcsolya, a gyorskorcsolya között egész pontosan. Mennyire segített, illetve milyen alapot tud biztosítani ilyenkor egy görkorcsolyás múlt? Hát én látom ugye a többi versenyzőn is, nagyon-nagyon sokan vagyunk, akik görkorcsolyából érkeztek, és szerintem nagyon jó állóképességünk van hozzá, és ebben a masztartos futamban, amin harmadik helyezést tudtam elérni itt az egyetemi világbajnokságon, itt is a helyezkedésben, a taktikában is nagyon megmutatkozott a görkor is múlt. Mi a következő cél? Hiszen most már mondhatjuk úgy, hogy evés közben jön meg az étvágy. Ugye van neked Európa-bajnoki érmed, most már egyetemi világbajnoki érmed, világkupa helyezéseid. Mi lesz a következő? Hol fogunk téged látni legközelebb dobogon? Hát ezt még nem tudom megmondani, mert görkorcsolyában is nagyon szeretnék versenyezni, de most már a nagypályás gyorskorcsolya az igazi, úgymond célkitűzésem, így sportágügyileg, és a következő szezonban Neo Senior világkupákon szeretnék részt venni. Hát nem tudom, hogy felnőtt világkupákon majd lehetséges-e, de az Európa-bajnokságra is szeretnék jövőre kijutni gyorskorcsolyában. Ehhez kívánok akkor sok szerencsét és egy felkészülést. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm!